Sziasztok! Én Bodri vagyok. És ez pedig a Terraria. A csatornán már volt párszor ez a játék, és most jutottam fel odáig, hogy felvevő programmal veszem fel. Szóval nem is szaporítom a szót. Csináljuk meg a karaktert, amivel majd esetleg elpusztítjuk a nagyobb ellenségeket ezen a világon. Nem szeretném nagyon túlbonyolítani. Szerintem jól lesz egy ilyen haj. Ilyen zöld. Miért ne? A személy azok nem érdekesek. Ruhák. Ilyen Cézár császár. Jó lesz ez. Ez is legyen zöld. Csak egy sötét zöld. Legyen kékes zöld. Na drága, az legyen szerintem csak sötétebb barna. Cipők pedig feketék. Jó van. Legyen a neve Bodri. Na legyen egy világ. Legyen egy közepes. Legyen expert. Jó, legyen a neve. Ezt azért folytassuk is. Az is nem fér ki. Most viszonylag gyorsan legenerálja a pályát. Addig beszélgetünk, mondjuk lehet, hogy ki is vághatnám. Na, itt is volnánk. Expert pálya. Lépjünk be. Reméljük ez már kicsit gyorsabb lesz, mint a... Igen. Ez már kicsit gyorsabb, mint a betölt... vagy a generálás. Na, egy nagyon szép kis pályát kaptunk. 100 élet. Minden. Kezdjük a favágással. És a háznak majd a megépítésével. Hiszen az nem egy nagyon elhanyagolható dolog. Így a kezdetken főleg nem expertben. Jó, még ezt a egy fát kivágom. Abból talán majd lesz elég fa egy házra. Ha ott terrorizálják a guidénket, akkor megkínálom a döggeremmel ezt a kék zselét. Gyerünk már, gyere ide. Úgy. Ó, jó, csak egy zöld van. Na, van 101 fánk. Az talán elég lesz. Így ne.
Gyere. Áú. 21 élet. Haj már meg, úgy. Nagyon jó, keresek egy gombát. Mert ez így már nem állapot. Jó. Ezt is vágunk hajtónak helyet. Legyen egy jó kis 6 és 7. a tető. Hetedik a tető megint. Azt még épp hogy fel tudjuk ugrani. És egy jó kis egyemeletes ház így a kezdeteknek. Jó. Felébe. Ó. Jó. Vissza lehetett craftolni. Workbench. 2 fajtó. Mi kellhet még? Hát egy keményebb fegyver sem ártana. És elmegyek még fát vágni. Majd vissza kéne egyszer ezeket ültetni. Majd miután már kicsit lakhatóbb lesz ez a ház. Mondjuk pár... Mi ez? Semmetét elültethetnék. Valahogy így. Jó, szerintem ez így már lassan elég lesz. Mondjuk párat ide is rakjunk. Úgy. Jó. Akkor egy ilyet. És hát egy szék ez elég. Jó, és hát falazzunk. Jó, egyébként aki terráriázik, annak tudom ajánlani, ha esetleg nem nagyon szereti a falázást, ugye lehet így is falazni. Ugye ez a kicsit lassabb, de lehet olyat is, hogy lenyomjátok a kontrollt, és elkezditek rakni. Látjátok, egy helyre mozdítom, de nem is mozdítom az egeret, és automatikusan befalazza. És ahogy nézem, lehet kevés lesz a fal. Ja, fenébe. Na, ez már csak elég lesz. Nem, ennyi se. Jó van, még csinálok egy olyan 28-at. Ez meg túl sok. Rendben. 6 darab fákja. Mondjuk ide. Oké, és pont 2 van hátra. Vagy maradt. Hát ez most így a legalapabb ház lett. Ja, persze, hogy egyel többet csinálok. Mindegy, majd keresünk, hogy hívják ott. Vasat és csinálunk ládát. Jó, és ide is 2 fákját. Na, és szerintem még nekem van fám, szóval bátran csinálhatok egy... hát... páncélt. És mindjárt tökösebbnek érzem magam. Ó, benned van ital. Add ide. Ne, úgy. Recall Potion, na az egy hasznos dolog. Még kell fa. Mindjárt felfedezzük az első bányákat, de úgy látom, hogy ott is van már érc. Na jó, megcsinálom itt a páncélt először.
Jó. Akkor menjünk, hát ott 2 érc is van, de szerintem én először itt ezt bányászom ki. Ledor. Vízben tök könnyű ezekkel harcolni. Szerintem, legalábbis ez a 4 másodperces tapasztalatom. Na, egy kis követ is szedünk. Ne, miért tudtál átugrani? És miért se vesztem eléd? Ne, leesett. Na jó. Oké, na gyere! Ne, túl sokan vagytok. Menjetek! Menjél! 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 Jó. Érted, még azért visszamegyek. Ó, ott még van kő. Azt is ki kéne majd egyszer bányászni, hogy legyen kájhánk. Hogy legyen kájhánk. Na, nem így gondoltam. Na, akkor mégiscsak jó, hogy maradt. Jó. Ó, kiütöttem ezt. Jó. Most már megint itt laksz. Na, ugye te még ott vagy? Veled még nem végeztem. Ne, már is ment. Jávó. Gyere te zöld. Veled még könnyen elbánok. Remélem. Meg az. Jó. Kétszer belém sezzett. Mégse olyan könnyű. Mennyi is kell hozzá, szívem? 20. Mindegy, úgyis többet gyűjtök, mert majd máshoz is kell majd a kő. Lehet így könnyebb most egy kicsit bányászni. Na jó, mondjuk egy 40-et bányászok. Úgy van. Kezd esteledni. Hát szerintem mivel még nem vagyok olyan erős, ezért lehet, hogy most csak szimplán kivágom majd az estét. Ó, ott kivágott, vagy kinőtt egy. Mi az már? Fa. Ne, adj békén. Na jó, megöllek. Mi ez, hogy csak néha sebez? Na. Lehet, hogy nincs akkora nagy sebzés. Mi, ez is kinőtt, jó. Viszont ez már nem fog. Na. Mi? Gyorsan nőnek, de jó. Jól van. Akkor tudunk csinálni... Miért nem tudunk? Ja, kell hozzá fákja. Jó. Itt van. Furnace. Ezt ide szerintem be is rakom. Van kőkemény 4 darab. Jó van. Ó, de tudunk belőle ládát csinálni. Jó, akkor csináljuk a ládát. Oké. Na most, hogy ládánk már van. Most... Szerintem csinálok egy íjat majd a démon szemek ellen. Nem kidobni akartam. Jó, majd a fölösleges dolgokat mindjárt kidobom, csak még íjat is csinálok. Mondjuk 50-et, azért annyit nem lövök el 2 perc alatt. Remélem. Jó, ez most fölösleges, hát mondjuk ez még kellhet. Ezt is elrakom, ezt is. Jó. Oké. Vagy mondjuk lehet, hogy ezt az estét most megpróbálom. Aztán, hogyha túl veszélyes lesz, akkor maximum majd kivágom. Mert hogyha kicsit durvábbak leszünk. Nem csak páncélban, hanem úgy mindenben. Viszont én most kivágok egy kis fát, mert kellnek majd kalvakpács.
És beköszöntött az este. Jó, 40 fából tudok csinálni meghalapácsot. Már is jönnek ezek a csodás élőholtak. Na, kicsit kipofozzuk itt a házat, szinte szó szerint. Na, hogy van? Meg az? Így. Na. Lehet építenem kéne ide illövő dolgot. Oké. Ez nem volt jó ötlet. Csak egy kicsit ijedtem meg. Jó. Mondjuk így lehet, hogy már fel tudnak majd jönni a tetőre, ami nem olyan jó. Vagy lehet, hogy ezt gyorsan most így kiütöm. Aha. Én már nem tudnak szerintem felugrani. Na, egy démos szem jöhetne már. Jaj, leestek? Na, gyerünk. Egyet hagy találják el. Mondjuk már mindegyiket eltaláltam. Ajaj. Kérlek már, haj, meg, na, már. Hát ezt hiszem, hogy van már is. Mi azunk? Nyilunk. Haj meg. No. Jó, itt a jó ég. Jó, itt a jó ég, ott másik oldalt felugrott. Nem, a másikat. Jaj, hagyd békén. És ott van bent a házban a másik zombi. Ó, te jó ég, ebből mi lesz. Öld meg! Hú, megölte. Na, csinálnunk kell még pár nyilat. Jó. 125 az több mint 50. Na te meghalt, nem. Menj innen. Menj. Hogy? Na, menj innen. No. Menj. Másikat is találja meg. Áj. Ő leugrik. Ja, várjunk csak, öt íjjal kell, botont, nem tudom mi az ott. Amiért meg tud sebezni, és olyan durván sebez. Hú. Jó, megöltem, na ugorj fel, és akkor majd megöllek. Úgy, na, remek. Flaming arrow. Na, megint bent van egy a házban. Hadd menjek már fel. Pironkor néha nem érzékeli. Hallj meg. Azaz, úgy igazából. Na, remek. Na jó, szerintem oda is ások egy kisebb lyukat, hogy ne tudjanak feljutni. Úgy van. Ja, tudom, hogy kicsit félsz, én is be vagyok szarva. Egy démonszám még nem jött. Jó, mondjuk azok lehet, hogy kicsit durvábbak. Mi a... Komolyan? Ilyen balfasz zombit még nem láttam.
végre felgyulladtál. Égjél el, égjél el, égjél el. Hoppá, persze. Na. Aha, tudtam, hogy jöttök. Ja, hogy ott van lent. De miért? Hogy? Miért? Miért mentek oda le? Gyere fel. 68 életed van, az gyorsan nem megy. Mi a... Hogy jutott be az a házba? Hogy jutott be a házba? Hogy ugrott fel? Hogy ugrott fel? Még egy blokkal ki kell ásni, vagy mi? Viszont már 50 zombit meg kéne ölnöm, hogy legyen egy bannerem. Mert az úgy icipicit segít. Meg ez is segít. Nem csak látni, hanem túlélni, mert emellett gyógyulok. Mondjuk az utóbbi időben nem sebződtem. Gyere fel, úgy, mert megsebezlek téged is. Jó, mi ketten. Ó, te. Hoppá. Miért nem ugrik? Menj el. Na gyere. Hova mész? Hova mész? Na, feljutott. Oké, gyere. Öldöglik, azt megöli. Jó, na gyere. Most vagy soha megküzdünk. Ne, már megint ő is leugrott. Most ne gránátom oda, le kéne dobnom egyet. Gyere, ugorj fel. Mit csinálsz? Őt így lelőlöm. Na. Úgy. Kéne nekem zselé. Mindjárt kinapolodik, ott majd szerzek akkor. De már megint bejutott. Hogy jutott be? Kivilágítom erre is, hogyha ez a gond. Ó, viszont erre van egy domba, hogy jól látom. Ó, csillag. És úgy láttam, copper is van azaz bronz. Bronz is van a hegy belsejében. Ó, jön egy zombi, láttam. Na, meg az... Ne, hagyjál békén. Én nagyon jó jász vagyok, tudom, hogy az eddig az összes lövésem mellé ment, de én nagyon jó vagyok. Na, jó van már. Gyerünk, meghalsz. Égjél fel, kérlek. Na, hol volt a... Itt van. Jó, ez itt mi? Ez itt copper. Na. És megint jön ez zombi alulról. Ilyen ügyes azért meg én sem lehetek. Meg az. Jó. És a megváltó zene. Nappal van. Van 78 fánk, amiből mindjárt kicsit több lesz. Amint kivágjuk ezt a fát, így van. 45 fá. És még ezt is. És még 51 fa. Jó van. Ó, és egy bánya. Hát nem tudom, hogy lemenjek-e a bányába. Most így. Na jó, megnézzük. Pontosabban azt nézzük meg, hogy hogyan tudjuk, vagy mit tudok eddig csinálni. Ha egy jobb kardot tudnék, az nem is lenne annyira rossz. Vagy páncélt, nem tudom, inkább melyiket kéne. Hát ebből nem lesz páncél. Jó, ó. 10 sebzés, 5. Hát ez lenne érdemes, de...
Most nekem még kellenek ilyenek. Jó. Akkor szerintem mehetünk a bányába. Fánk is van. Az az ételnek csak gombánk, de fára gondoltam. Nem tudom melyiken van-e Friend Skyland. Most ezt nem nézem meg, mondjuk, hogyha van, akkor ebből nagyon jó dolgokat lehet szerezni, de most így... Így szerintem még nem nézem meg. Fákját kérek. Fákját kérek. Komolyan. Fákját. Mondom fákját. És nem kapok egyszer se fákját. Ja, tudok csinálni is. Oké. Értem én. Láda. Na, tökéletes. Ez már csak azért is jó, mert jó. Még rope. Shuriken. Az fegyvernek jó. Dolog, amit ki lehet nyitni. De jó. Kis pénz. Jó. Ó, követ lehet, hogy kéne kicsit bányászni. Mivel abból tudunk csinálni. Mi az már? Nyilat. Ez tudom egy nagyon szép kis híd. Amikor véletlenül szól meg egy italt. Nem, ezt nem kell. Meg az. Jó. De haza tudok teleportálni, hogyha kicsit durvulnának a helyzetek. Na, gránát, na végre. És nem a kristály égkőre gondoltam. Na, ez is nagyon hasznos. Na jó, majd akkor előveszem. Plusz 13, de jó. Na, jó. Most már nem kell félni a visszajutással. Még egy kis, hogy hívják? Mi ez? Platinum! Hagyjál békén, hagyjál békén, hagyjál békén, hagyjál békén. Na, platinum. Benned van potion. Gyerünk, gyere. Hoppá. Milyen italt kaptunk? Na, ez jó. Mondjuk ezt majd később fogom elhasználni. Mert most így nem vagyunk olyan mélyen, és nem is merek olyan mélyre most menni még. Majd talán egy kicsit később. Kéne egy kis bomba, azzal fel tudnám robbantani. Jó. Minden kéne, de nem baj. De az még beletartozik a kezdő kellékekbe. Viszont egész jól már találtam platinumot. Jó. Meghalsz? Nem én halok meg. Te halsz meg. Hoppá. Mi vagy te? Na, menj innen. Nem. Haha. Lehet, hogy más ellenfelekre kéne ezt használnom. Lehet igazad van. Na mindegy. Most még nincsenek durva ellenfelek. Na, viszont most felszedjük magunkkal pár érccel. Nagyon sok érccel, mert megláttam alul még egy kicsi koppert. Mit csillagat? Na mindegy. Át tud ugrani, jó? Úgy van. De kéne már ide egy bomba. Na.
Jöjjön a copper. Jó, ide kéne egy kis világítás. Jó, ezt itt még kibányászom, aztán még lemegyek arra az alsó szintre, hogy felvegyem a pénzt. De aztán megyek haza. Jó. Ez így már lassan meg lesz. Na, akkor nézzük. Van-e valami érdekes itt? Hát csak még lejjebb tudnánk menni. Jaj! Csak még egy kicsi copper. Shuriken. Jó, megyek. Au. Ez így fájt. Jó, akkor olvasszuk be ezeket. Ja, meg tényleg platinumunk is van. 12-t tudtunk ebből csinálni, na. Ebből már is tudunk pár dolgot csinálni. Ebből is. Na nézzük. Mondom, nézzük. Ja, kéne... mi ez? Envil. Jó. Hú! Már is kicsit több dolgot tudunk csinálni. Platinum íjat, platinum kardot csinálok szerintem. Jó. Vas felvédő, ez kell. Más nem tudunk. Jó, akkor ezt ide berakjuk, ezt is. Ezt is, ezt is, ezt is, ezt is. És ezt is. Rendben, meg ezeket is. Jó. Na most már van 4, azaz 4 védelmünk. Aztán már tudunk valamit kezdeni. Úgy májunk, mit is ad ez? Gyorsabban futok, és még gyorsabban futok. Jó, hát mondjuk ezt még nem nagyon érzékeltem, de mindegy. Jó, még egy kicsi gomba. Nézzük most mit érek el ez ellen. Na, gyerünk. Ó, milyen gyorsan. Na, 12-t sebzek. Jól van. Ezzel már meg tudom magamat védeni közelharcban is. Tényleg egy kicsit majd használom itt a dobócsillagokat. Ó, valahogy így. Nincsen eznek. Mi ez már? Visszalökése, ami kicsit... hát nem olyan kellemes, de mindegy. Nézzünk el egy kicsit erre. Mondjuk, remélem azon ott hát tudok úszni. Hoppá. Kész, nem látom magamat. Oké, most már igen. Milyen szép színe van egyébként ennek. Na. Hoppá. Jó. Ezen keresztül jutottunk. Jaj, alapterráriás fák és mérgezett világ. Na igen, hamar elmegyek, de van itt, hogy hívják. Lead, nem tudom. LED. Jaj, ne hagyjál békén. Hagyjál békén. Hú. Jó. Túléltük. Oké. Hagyjatok. Au. Jó, akkor ezt is beolvasszuk. Na mennyi? Jó, konkrétan sem ennyi. Bent sem lett több, csak újra lett egy kicsi belőle. Na jó, hát akkor én szerintem most elköszönök, ez volt a Terráriának, nem tudom, hogy hanyadik első része, harmadik. Mindegy, és majd készülök a második résszel, addig is sziasztok, legyetek jók, ha tudtok.